Normális, hogy tisztában vagy vele, hogy mit csinál? Tisztában vagy vele, hogy mit csinál? Mit kereső itt már megint a házamban? Akarod, hogy megrakjalak? A rendőrség majd most kijön, azt megnézi, hogy neked van-e engedélyed idejön. Mit képzelsz te magadról, ki a faszon? Nincsen semmi sem. Majd most megvárod, bevisznek még itt. Ez nem munka, amit te csinálsz. Kinek képzelsz te magadat? Mit háborgatott az én családomat? Ne bőgjél én nekem Isten! Ne bőgjél én nekem Isten, mert azt tudják, mit nyomod! Hajda, mit csinálj! Ha ők elengednek, elengednek. Én nem fogok az úgy. Nincs pénzed, akkor mobilt kéne eladni. Nem mobilozni kéne. Én nem segélyből élni, hanem munkából. Hadifasz vagy te, hadifasz. Aki meg úgy háborúzni, meg rendesen harcolt, az nem hadirokkal. Vagy te lófasz. Nem érdekel engemet, hogy te mit beszélsz, megérted te? Befejeztük. Hadirokkant, az nem lopni még. De lopni még. Mit gondolsz te? Eldomoljam, aki be akarta múltkor sem. Most eljön napban, az megint zargas a családok. Normális vagy. És csak a búcsát hoztam már akkor elszeit, meg mondjuk meg, amit megtalált, amit megtalált. Milyen bukszát találtál? Zövészé volt. Éjszakának idején félkettőzés. Mint a madár a lányom volta. Éjszakának idején félkettőzés. Ilyen vagy te vagy. Rossz utcába jöttünk be. Nagyon utcán elaludtam. Nem bírtam átmenni hozzájuk, mert a vejem úton van, a lányom meg mindenki dolgolt össze-vissza van. Most még esetleg nincs sajnáljunk meg téged, ugye? Nem, csak azt kérdeztem még, hogy mit nem hozzátok be lényegben, mert... Csak elmentem, majd bevisznek kell, én a bukszát akartam, de milyen bukszátokat írtad a félkettőt, nem én ma. Így találtam. Négy évát életben azért. Nem, azt adtam le. Mit kerestünk? Azt mondjuk, hogy utcán éjszakának idején, ha találkozunk. A lányomhoz ment, ahol nem nem mehet a lányomhoz, soha nem mehet. Sehova nem mehet. Ki van írva, gyönyörűen a televízióban, nézd a televíziót. Éjszaka nem mehet ki. Most 3 órától 5 óráig az utcán nem lehet. Ennyi.
Može vam da radite jedna sitten se kun Sainaalan ei sulla voida Sainaalan tientä tätä. Ja nyt voi kohdata valtioon. Mitä kun on ollut harville niin. Minkä me tuolla ollut minne vuonna. Me kai tuolla ne on. Minne kai se tekee. Mutta mutta voidaan nyt sitä Ihmisetana sitä ei oltanata lämpöä. Parasyyjä, kun disponoidaan järjestelmä. Vekkablokso doblokoita, söngästö doblokoita. Kunnon sarata kuhkita. Mustaama yhtä Allah, ei jotain kyse oikeastaan. Annaan kuuluttiin, kun itse kanssa kirjoittaa kuhkikoita. Hyvä, mä nyt Konto, Ilvarassa on jätty pienemmät kotiin. Dobro naamattu. Meikö meni sanat on nyt? Meitä ei verta palveliinissa. Jäsike, naakoon. Normaalista. Bravo. Evo, taj lik je bio tu pre neku noć. Sad se pojavio. On verovatno gleda kad meni nisu su kola, a? Samo to motka je ili ti dalje. Sad kad bi ostali samo u stanici. Ja rješam da se me izbacili iz stana, da se prijavim na video stran. Možete povjeriti. Kad sam došao ovamo, htio sam da pitam, jer ostao me su biti da li oni su dodali unutra ili nisu, jer ne stao mi pitati. Opet je tu on dolazi na kućnu adresu i zvoni opet mi javlja adresu. Zvonio sam, htio sam da tražim broj telefona, ako nisi da pitao u policiju. A? Je ostao tu. A gde? A tu ostao? Ostao tu, a ja... Pozajmio sam. A gde mu pitao, šta je to biti? Je pitao stanče. A? Je ostao tu. To nisi pitao policiju da ti bio. Sad nije u vezi toga stvar. Kako vas mene, moje pisme, već drugi put, nakon tog puta. Daješ posao meni, daješ posao njima, svima daješ posao, svima odrade posao. Ti si pametan. Da vam pokažem koliko neko je Ti samo misle da bi kažeš, ja te pitam, da ti možeš reći nešto. Znači je. Uzelo neki red, nešto ti malo će misli. Još
Смей да покажем колко. Няма ли това? Що стане? Нам тут людей. Hány házba mentél még azért? Он оставил бицикл на чёрт. Он скажет, что не питал, там на чёрт. Что это сейчас? Да, что это? Да. Не он там это правильно? Что может доправить? Где ты бицикл-то, не знаешь? Да. А что это уже? Позвонил. Слушай, sad se upozoravam. Kad dođeš odeš jednom, nema mogućnost da prođeš. Pogotovo od nema dođeš. Dobiš 5-6 zakon. A budeš jednom. Što? Nemoj da otiš u kuću. Šta imaš kod njega da tražiš? Htio sam da pitam za bicikl. To nisi nas pitao. Šta imaš njega da pitaš? Šta imaš da dođeš? Koji šta ono na kojem ti pitao? A ti on uzeo bicikl, šta? Što nisi pitao u policiju kad si bio? To nisam pitao, ali... Treba ti biti tamo, ne dođeš kod njega naučiš. Hajde dođi nakon tebe na kuću pita nešto, a? A pre tog sam probao da čuti, a tako ne. Nisam htio da uđem. Nego sad ne. Sad ne, a prošli put. I prošli put sam izvodio i kućao onaj prozor. Pola dva. Koji si kuće? Da, pola dva. Pozoravam se, rekao. Pozdrav. Ne piti kući. Kući, bicikl, kući. Pa više nisi došao. Što ti ja gledam? Uvijek nemoj da bi. Znaš, Ima bolje pitanje da mi jebem,